Sziasztok! Életta vagyok, a palettamániás. Ez pedig a 2022-es őszi sminkkollekciós és átválogatós, azaz szelektálós videósorozatunknak a hatodik. Ez már a hatodik része, amely szombaton kerül fel, és amelyben a szemhéjpúder palettáinak azon részét fogjuk megvizsgálni, amik... Hát, megpróbálok ár kategória szerint haladni, és a drogériában kapható termékektől eljutunk majd a legmárkásabb, leghigh-endebb palettákhoz, lásd Natasha Denona, szóval, hogy megpróbálok valami árbeli növekvő sorrendet követni. Több-kevesebb sikerrel azt tudni kell, hogy jelenleg a szemhéjpúder palettáim elhelyezkedése így fiokonként, meg márkánként nem tökéletes, mert még nem volt rá elegendő időm, hogy alaposan átgondoljam és átpakolgassam őket. Ezt majd nagy valószínűséggel decemberben közösen fogjuk megtenni, úgyhogy erről is fogok majd nektek hozni egy videót, ahogy szépen átpakolgatjuk őket. Egyelőre most a sorrend az, illetve az elhelyezkedés az nem tökéletes, légy szíves, ezt így nézzétek végig. Alapból ennek a fióknak az elhelyezkedésével, meg ugye az elrendezésével nagyjából elégedett vagyok. Itt az Essence-es Rival Labs és Lovelish palettáim vannak, illetve némi Revolution Makeup Obsession is. Kezdenék az Essence-szel. Három darab ilyen Essence Disney kollekciós palettám van. Ugye én ebből mindhármat megvásároltam, ez nem olyan nagyon régi megjelenés. Szerintem még ők mindig kaphatóak. Az az igazság, hogy innen már kapásból szelektálni fogok, mert hát, ami 1000 és 1%, hogy megy, ez a Dumbos paletta. Három közül bevallom őszintén, amikor ezek megjelentek, emiatt a Dumbos miatt voltam a legizgatottabb, mert fotókon sokkal-sokkal jobban nézett ki, mint élőbe. Kövezzetek meg nyugodtan. Én nem szeretem az ilyen barnás, nudos árnyalatokat, és annak ellenére, hogy itt vannak első körben izgalmasnak ígérkező színek, például ez a cirkusztár árnyalat volt, ami kb. Az emberek legnagyobb részének a kíváncsiságát felkeltette. Valóságba kiszvacsolva, ez a paletta, ez nekem túlságosan nude és egyszerű. És mindjárt meg is indokolom ezt a kijelentésemet szvacsokkal. Kezdjük itt a cirkusztár árnyalattal, ami ugyebár ilyen, hát ilyen, nem is tudom, hogy fogalmazzak, ilyen kis pelyhekből van összerakva, ami abból sem túl praktikus, hogy így szét akar jönni az árnyalat. Közben megpróbálom a palettát így lefektetni, hogy kényelmesen tudjunk szvacsolgatni. Szóval, ő a cirkusztár, és kiszvacsolva, illetve hát szépen összedolgozva, ez számomra nagy csalódás volt. Én valami különleges, színes, hát pontosan nem is tudom, hogy mire számítottam, de ha megnézitek, ez inkább kicsit ilyen pezsgős. Egyébként nagyon szép fénye van neki, azt nekem is el kell ismernem, de hogy számomra ez az árnyalat, ez nem túlságosan egyszerű, és túl sok mindent nem tudok vele kezdeni, mert én ugye a színesebb, extrémebb árnyalatok felé vonzódok. És a másik, ami egészen klassznak tűnt, ez a kis világos kék, ami a pennben sokkal inkább tűnik pigmentáltabbnak, mint kikenve. Kikenve ez inkább egy ilyen highlightos kék, ami hát a szemhéjamra felvíve szinte alig tűnik kéknek. Próbálkoztam ezzel a palettával, miután készítettem vele egy sminket ide YouTube-ra, próbálkoztam a hétköznapokon is kihasználni. Próbáltam vele több sminket készíteni, de annyira egyhangúra sikerült ez az egész, hogy végső soron arra jutottam, hogy emiatt, a lila miatt, meg emiatt, meg a kék miatt, mert kb. Ez a három, ami úgy izgalmasabb benne, nem fogom megtartani, mert a többi árnyalat az úgy nem. Van benne ez a lila, ez viszonylag különlegesebb,
meg van ez a lila, ami ilyen kicsit ilyen kékesebb, duokrómosabb, meg van benne ez a kék, talán ez a kék benne a legszebb, meg úgy a leglettásabb, de őszintén nekem ez a paletta, ez így nem jött be. Ha valaki szereti az ilyen visszafogottabb, egyszerűbb sminkeket, akkor akár ez egy tök jó kis hétköznapi paletta lehet, de nekem ő nem. Úgyhogy keresni fogok neki egy olyan gazdit, aki sokkal jobban megbecsüli és kihasználja, mert nálam csak feleslegesen foglalná a helyet. A második a Bambis paletta. Ő már 50-50%-ban hasznos és kevésbé hasznos az én kollekciómban, és ezt mindjárt meg fogjátok érteni. Már magán a megvásárlásán is erőteljesen gondolkoztam, mert tudtam, hogy a barna árnyalatokat nem fogom kihasználni belőle. Én nem szoktam nude sminkeket készíteni, viszont vannak benne nagyon-nagyon szép türkiszkékes zöld árnyalatok, amik pedig tetszettek, és a mai napig tetszenek. Van ez a zzz, ami hát egy nagyon érdekes kis duokromos mentol zöld, leginkább mentol zöldnek tudnám mondani. Remélem nem fog idegesíteni titeket így a tükör. Szóval, hogy róla van szó, ez egyébként marha szép benne. Bár így a kezemre kiszvacsolva, inkább tűnik egy egyszerű kis pezsgősnek, de hogy ennek egy ilyen mentolos türkiz behajlása van. Hát ez a kettő, ami nekem a kedvencem, ez a két türkiz. Ez és ez a világosabb, és hát őket használtam egyébként a palettából a legtöbbször, mert őket ténylegesen szeretem belőle. De hogy őszinték legyünk, megtartani egy palettát, ezért a két árnyalatért elég nagy hülyeség. És bár nagyon-nagyon sok hülye döntést szoktam hozni, hogyha a palettáimról van szó, mert egy-egy darab még úgy is hozzá tud nőni a szívemhez, hogy alapvetően nem használom ki. Itt az Essence-es palettáknál valahogy sokkal inkább tudok okosabb döntéseket hozni, és inkább keresni egy olyan gazdát ennek a palettának, aki nem csak a türkiz árnyalatok miatt fogja szeretni, hanem az egyszerű nude árnyalatokat is ki fogja belőle használni. Mert összességében, most swatcholjunk azért ilyen barnásokat is, szóval, hogy nehogy azt higgyétek, hogy ebbe a barna árnyalatok ne lennének gyönyörűek, mert gyönyörűek. Csak én, mint hogy ilyen színes rajongó vagyok, én egyszerűen őket nem tudom értékelni. És nekem egyszerűen csak egy barna. És látom, hogy szép, mert nem vagyok vak, látom, hogy ténylegesen szép fénye van, meg amúgy. Árérték arányban azt kell, hogy mondjam, hogy ezt a palettát jól összehozták. És a Dumbóval ellentétben ennek azért jobb árnyalatai vannak. A Dumbós az kicsit egyhangúra sikerült, legalábbis ott túl világosak az árnyalatok, és nem lehet vele olyan jól sötétíteni. Itt azért van benne sötét türkiz, sötétebb barna, lehet vele hétköznapibb, színesebb sminket is készíteni, úgyhogy őt egy fokkal jobban kihasználhatóbbnak tartom. De végső soron őt is eladósorba fogom szánni, mert ez tűnik logikusnak. Úgyhogy remélem, hogy megértitek a döntésemet. És a három közül az egyetlen, amit meg fogok tartani, az a 101 kiskutyás. És milyen érdekes, hogy a blush lighterek közül is a 101 kiskutyás volt az, amit végül is megtartottam, mert annak tetszett a legjobban az árnyalata. És itt ebben a palettában is vannak nude barnás színek, viszont, hogyha erre ránéztek, akkor nekem első körben nem a barnák azok, amik szemet szúrnak, mert kb. Olyan igazán barna ez a három. Talán még ő, de ő is egy kicsit bordósabb beütésű. Vannak benne fekete-fehéres, hát ez a dalmata pöttyös, ami hát hivatalosan sokkal jobban nézett ki, amíg én nem nyúltam bele, de hogy ez egy tök szép ezüst árnyalat. Ez a kedvencem az egész palettából, mert ez tényleg brutálisan szép. Egy ilyen szürkésebb ezüstről van szó, különleges, nem az a tipik ezüst, egy kicsit olyan szürkés, egyébként nagyon-nagyon szép metálfénye van neki. Aztán van benne ez a pongó, ami első körben nem tűnik túlzottan lettásnak, de bevallom őszintén, szeretem ezt az árnyalatot.
és nem tudom megmondani, hogy mi akar ez lenni, mert egyszerre narancssárgás, pirosas, némiesen a barnás, téglás, és nem is mondanám kifejezetten metálnak, olyan, mintha egy ilyen furcsa, vizes hatású szatén szín lenne. Nem tudom miért, szeretem ezt az árnyalatot a palettából. Aztán, hát ez a kék, az pontosan ugyanolyan, mint a Dumbo palettából, úgyhogy nem fogom megszvacsolni. Ez az arany, ez tök jó. Ez egy marha jó arany, be kell, hogy valljam. Nézzétek meg, milyen pigmentált. Hát igen, meglepően ez a paletta is szerintem jól sikerült, így eszenszhez meg drogériás minőséghez képest, úgyhogy ha esetleg szemeztetek vele, én javaslom, és őt meg is fogom akkor tartani itt a kollekciómba, úgyhogy ő visszakerül ide ebbe a kis csücsökbe. Következő, ugyancsak eszensznél maradva még, az a Welcome to Miami, és bevallom őszintén, hogy ennek marhára szeretem a szín összeállítását. Itt is vannak azért persze ilyen kicsit barnásabb árnyalatok, illetve hát ez az, ami ténylegesen barna, illetve ez egy tök jó ilyen kis satír árnyalat. Ez, hát én ezt nem tudom kihasználni, bevallom őszintén, ezt kicsit sötétebb bőre tudnám elképzelni satír színnek, úgyhogy ez az, ami ténylegesen nem tudok használni, meg hát én a barnát sem használom ki igazán ebből a palettából. Viszont a többi árnyalat az szerintem marha különleges. Ez a kedvencem a palettából. Ez egy, hát meg nem mondom mi, lilás. Hát a tükörrel megpróbálom nem kivilágítani a szemeteket. Remélhetőleg így tűrhető még a tükörnek az állása. Szóval ez egy ilyen bordós lilás, meglepően jó minőséggel. Mostanában az Essence, főleg az ilyen limitáltabb palettáinál, és főleg a szülinapos 20. szülinapos palettájánál azért meglepő dolgokat tudott véghez vinni. De hogy ez is egy nagyon-nagyon szép árnyalat szerintem. És hát ezért nem tudok elmenni itt a türkiz szín mellett sem, mert ez is gyönyörű, és mert imádom az ilyen kékes türkiz árnyalatokat. De van egy kis duokrom fény, ahogy átmegy ilyen aranyosból, ilyen kékes türkizesbe. Ez is nagyon-nagyon szép benne. Plusz itt van még ez a barack. Ő már egy kicsit ilyen visszafogottabb jellegű azoknak, akik annyira nem preferálják a színes sminkeket mondjuk a hétköznapokra. Van benne azért egy kicsit ilyen visszafogottabb barackos arany árnyalat is, és akkor már ezt az aranyat is megszvacsolom, mert ezt is meg szeretném mutatni, hogy ez is egy tök jó minőségű arany. Ezzel a palettával is 100%-ig meg vagyok elégedve. Én meg fogom tartani, mert, mint azt láthatjátok, inkább színes, mint nude, és ki fogom tudni használni ezáltal az árnyalatait. És egyébként javasolni és javaslom, hogyha esetleg gondolkoztatok rajta, tetszenek ezek az árnyalatok, még úgy tudom, hogy ő is egy kapható paletta, úgyhogy én csak javasolni tudom. Tehát akkor most vizsgáljuk is meg a korábban emlegetett és általam nagyon kedvelt Make Beauty Fun palettát, amit ugye a 20. születésnapjára adott ki az Essence egy ilyen különleges kollekció keretein belül. Nagyon-nagyon szeretem ezt a palettát. Drogériás szinten ilyen minőséggel még nem találkoztam. Szerintem ez forradalmi, legalábbis árérték arányba én mindenkinek javasolnám ezt a palettát. Nem mondom, hogy kötelező darabbá tenném, mert tudom, hogy azért vagytok itt a nézőim között, akik számára ezek a színes árnyalatok annyira nem kecsegtetőek, bár hozzátenném, hogy itt vannak nude színek is. Ezzel lehet nude sminket is készíteni, hogyha valaki arra vágyik, bár inkább itt a palettának a kifejezett sztárjai azok a színesebb árnyalatok, szerény véleményem szerint. Szóval, ugyancsak mutatom ezt a türkiszt, és ugyancsak mutatom ezt a bordósat. És ezek nem pont ugyanolyanok, mint a Miami palettában, mert azért másmilyen az árnyalatuk, de hogy mind a kettőnek brutális a minősége, és szerintem nagyon-nagyon jól megcsinálták őket. És az érdekesség, hogy mind a kettőben látok duokrómot. Mindjárt megpróbálom nektek átadni a kamerán keresztül is, hogy így kicsit így forgatgatom, de hogy
Mondom, hasonlítanak a Miami palettában lévő árnyalatokra, de én ezeket jobb minőségre raknám, mint azokat az árnyalatokat. Től függetlenül az se rossz amúgy. Szóval, hogy ez a kettő amúgy első körben megfogja az ember tekintetét, hogyha ránéz a palettára. Aztán nekem igazából, bármely meglepő lesz, ez a metálsárga lett a kedvencem az egész palettából. Mert ilyen sárga árnyalatot én még egyik palettámban sem tapasztaltam. És meglepő, hogy ezt pont egy drogériás eszenszes palettára mondom, de ez életem legjobb metálsárga árnyalata. Úgyhogy ez a három, ami úgy kifejezetten kiemelkedő. De a matte árnyalatok is pigmentáltak, és jól lehet velük dolgozni. És van itt az alsó négy szín, amit itt láttok, és ebből ezt a mentol zöldet emelném ki. Ezek ilyen duokromos jellegű highlight árnyalatok, amiket így belső szemzókba, vagy akár arcra highlighterként is lehet alkalmazni. Plusz még van egy szabad ujjam, úgyhogy ezt a rózsaszínt azért megszorcsolom nektek. Ez egy nagyon-nagyon kis, szuper barackos rózsaszín. A Miami palettában lévő barackos rózsaszínhez képest egy fokkal erőteljesebb, de még a számomra szolidabb színek közé tartozik. Úgyhogy erről a palettáról csak annyit, hogy még kapható. Ha bármennyire is felkeltette a figyelmeteket, bármennyire is mutattok iránta érdeklődést, javaslom, hogy vásároljátok meg, mert nem fogjátok megbánni. És árérték arányba nagyon-nagyon megéri az árát, úgyhogy őt mindenképpen javaslom. Az utolsó eszenszes paletta, ami jelenleg a kollekciómban található, ez a Jurassic World-os, dínós, kicsi méretű, 8 pen tartalmazó kis különlegesség. Nem terveztem első körben megvásárolni, de aztán végül meggyőzött a paletta, amikor élőben láttam a Müllerben, és mindazonáltal, hogy ki tudtam ezt az árnyalatot szvacsolni, én már csak ezért az árnyalatért megvásároltam, és igen, tudom, ez se egy túlzottan okos döntés, hogy egy árnyalat miatt megvásárolsz egy palettát, de aztán, mikor sminket készítettem vele, akkor a többi árnyalat is meggyőzött, de ez a kis mentolos, duokrómos aranyból tényleg ilyen mentolzöldbe áthajló fény, az nagyon-nagyon tetszetős számomra. Van egy tök jó kis highlight szín benne, ez nem olyan nagy durranás, sima, egyszerű, ilyen kis pezsgős highlight, ettől függetlenül nagyon szép. Van benne egy tök jó arany, illetve ez is meglepő módon az egyik kedvenc szemével, sőt a zöld után ez a narancsárges téglás árnyalat lett a második kedvencem, ami nem teljes mértékig metál, ez egy kis téglás szín, de hogy ez az arany is brutálisan jól néz ki. Szóval, hogy ezek a fényes árnyalatok belőle, szerintem még ő is kapható, ha esetleg megfog titeket a dínos vibe, ami engem speciál nem fogott meg, mert nem vagyok nagy dínó rajongó, engem a színek fogtak meg inkább, leginkább ez a zöldes, ugye? Úgyhogy őt is tudom javasolni. A sok jó drogériás paletta után egy nem jó következik. Legalábbis szerény véleményen szerint ez a Revolabs Mish Out of Space paletta, ez egyáltalán nem jó minőségű. Még drogériás szinten sem gondolom úgy, hogy jó lenne. Hát erről láttam már pozitív véleményeket is az interneten, de én amikor használtam, nekem potyogott. Van benne például ez a Let's Go Mars, ami egy ilyen duokróm akart lenni, de nagyon-nagyon száraz formuláról van szó, és ehhez én inkább glitterragasztót javasolnék, mert mondom, nekem nagyon-nagyon potyogós volt. Nem mondom, hogy csúnya, mert nem csúnya, de hát ilyen 2000 forint körül van ez a paletta, és azért van benne 18 árnyalat. Ilyen arányban mondjuk nem olyan nagyon vészes a dolog, viszont engem nem fogott meg a színösszeállítás, meg a minőség. Drogériás szinten azért mutattam, hogy az Essence már tud ennél sokkal-sokkal jobbat is. Úgyhogy hát én őt ki fogom szavazni. És még megjegyezném azt is, így kiszavazandó indok gyanánt, hogy sokkal-sokkal több fényes árnyalat van a palettában, mint matt. Konkrétan ez a rózsaszín és a Milky Way árnyalat
ami tényleg matt, a többi full fényes. És nekem szokásom, hogy általában nem használok egy sminknél több palettát, hanem megpróbálok egy palettából egy komplett szemsminket elkészíteni, és itt azért ez konkrét nehézséget okoz. Úgyhogy én őt kiszavazom. Milyen érdekes, mert a Lovely Peaches Peach and Cream, szóval, hogy ez a barackos palettája pedig többek számára negatív. És nekem pedig viszonylag pozitív tapasztalatom van róla. Azt azért tényleg el kell mondanom, hogy vannak benne olyan árnyalatok, mint például ő, amik ilyen darabosak. Szóval ezek olyanok, mint a fólia pigmentek, és erőteljesen javaslom a használatukhoz a NYX Glitter Primert, mert sokkal-sokkal jobban működenek, de hogy alapvetően én meg voltam elégedve ezzel a palettával. És meg is fogom tartani, bár vannak benne barnák, és talán kicsit több is a barna benne, mint amennyit én úgy megtűrök egy palettába, de nagyon-nagyon tetszenek benne a barackos árnyalatok, ezért a zöldért határozottan nagyon oda vagyok, mondjuk ez is kifejezetten egy ilyen kis pelyhes, szóval, hogy őt is inkább a glitterre vasztóval javaslom, de hogy én meg voltam vele elégedve. Meg még ezt a barackot megmutatom nektek, mert ez is nagyon-nagyon szép. Valaki esetleg gondolkozott ezen a paletten, akkor most így a swatchok alapján, hát ha kedvet kap hozzá. Én szeretem. Plusz van benne egy ilyen dugókrom. Na jó, ő lesz az utolsó. Próbálok nem túlzottan sokat swatcholni, de egyszerűen nem bírom megállni. Ez egy ilyen rózsaszínes dugókrom árnyalat, és ő még nagyon-nagyon szép. Alapvetően ez kevésbé színes és erőteljes színeket tartalmazó paletta. Talán még egy ilyen hétköznapi nudosnak is el tudom képzelni, hogyha valaki annyira nem szeret hát ilyen kirívó sminkeket viselni, mint amilyeneket én szoktam, meg fogom tartani. Nekem van még egy Lavrish palettám, ez a Cupcake, és én őt jobban szerettem, mint a barackosat. Számomra ebben sokkal inkább vannak vidámabb árnyalatok, és van benne egy tök jó kis préselt glitter, amilyen rózsaszínes, irizálós, és őt nagyon-nagyon szeretem, ő a palettának a különlegessége. Ez a kis fehéres highlight szín, ez brutálisan szép, én legalábbis ezért nagyon-nagyon oda vagyok. Úgyhogy hát ez számomra az a tökéletes kis fehér highlight árnyalat. Aztán még ez a kis rózsaszín is nagyon szép benne. A mattokat ugye nem tudom kiszvacsolni, de azért azokra is elmondanám, hogy szerintem tök jók, árérték arányban működőképesek, meg mégiscsak egy ilyen drogériás Lovely-s palettáról van szó. Úgyhogy tőle ne várjatok ilyen Natasha Denona színvonalat, de amennyibe kerül, szerintem teljesen jól teljesít. Vannak benne ilyen barnásabb árnyalatok is, de javarészt ez inkább ilyen vidámabb, színesebb paletta. De is van egy sárga. Nem rossz, de mondjuk metálsárgából ugye nekem az Essence-es tetszik a legjobban, de se egy csúnya sárga. Szóval ő kicsit ilyen pasztelesebb, hát ilyen sütis árnyalatokat tartalmaz, és van itt még benne még egy glitter. Úgyhogy végül is két glitter van benne. Hát ez a glitter ragasztó, ami benne van a palettában, szerintem azért magában úgy nem állja meg a helyét. Én amikor használtam őket, akkor használtam alá a NYX-nek a glitter ragasztóját, hogy biztosra menjek. De egyébként mind a két glitter szép. Fényes árnyalatok is jók, a mattok is jók, javaslom. Most lett itt egy üres hely, úgyhogy szerintem a Miami palettát azt ide fogom rakni, hogy jobban nézzen ki a fioknak az elrendezése. Meg az is lehet, hogy két lábisat is így elhúzom. Na, így már egyből jobb. Most következzen egy Makeup Obsession paletta, ami még pont belefér a képbe. Egy viszonylag nagy palettáról van szó, ez a Kaleidoscopic Dreams, ami Illumine Artival egy kollaborációs paletta. És még kapható, legalábbis én még láttam Pink Pandán. És őróla, bár már zengtem ódákat a csatornán, de még egyszer azért szeretném tudatosítani bennetek azt, hogy
Ha esetleg szeretnétek egy árértékarányban megfelelő szivárvány palettát, amiben mind a matt, mind a fényes árnyalatok első osztályúak, és ami ahhoz képest, hogy Makeup Obsession meglepő minőséget képvisel, plusz. Hát a matt árnyalatokat ugye nem fogom kiszvasolni, de higgyetek nekem, hogy azok tök jól pigmentáltak, és nagyon jól lehet velük dolgozni. Viszont a fényes árnyalatokat kiszvasolom, mert ezek olyan árnyalatok, amik egyrészt nem olyan gyakoriak, másrészt duokrómok, harmadrészt szeretem őket szvacsolni, úgyhogy mindenképpen megmutatom, csak be akar csukodni a paletta, úgyhogy valahogy ezt így meg kell oldalom, hogy na, hát nem a legpraktikusabb így rakni, de most legalább nem akar becsukódni, szóval ő az Opalit, és már nagyon-nagyon csillámos vagyok, de csak így tudom megoldani a szvacsokat. Ez egy ilyen aranyos, zöldes, duokróm, és ahogy forgatom, látszik, hogy duokróm, imádom ezt az árnyalatot, és hú, elég nehéz nem elfogultnak lenni, mert nagyon-nagyon elfogult vagyok ezzel a palettával, és nem értem, hogy miért nem szentelnek neki nagyobb figyelmet az emberek, mert az a minőség, amit ez képvisel, az árához képest vicces. Mármint olyan értelemben vicces, hogy ilyen áron, ilyen minőséget adnak, és egyszerűen nem kapkodják az emberek. Vagy nem is értem, hogy mondjam nektek. Mutatom itt ezt a hipnotikot. És ez még esetleg olyanok számára is jó lehet, akik bár hétköznapra, egyébként ez is dolgokra, akik ugye hétköznapra nude sminkeket készítenek, mert ebbe is vannak ilyen kicsit barnásabb árnyalatok, úgyhogy esetleg azt is lehet vele csinálni. De mondjuk, hogyha szeretnétek kicsit játszadozni a sminkekkel, egy-két alkalommal leülni, és akkor szivárványos sminkekkel próbálkozni, vagy csak egyszerűen ismerkedni a színekkel, kitapasztalni azt, hogy milyen színek állnak jól, milyen sminkeket szerettek, mit részesítetek előnyben még a nude árnyalatok mellett. Arra ez a paletta, ez több mint tökéletes. És még egyszer mondom, hogy nagyon-nagyon jó ára van a minőségéhez képest. Nem győzöm elégszer mondani. Ez a Henny árnyalat, ő egy... Egyébként ez egy nagyon-nagyon krémes szín, mint ahogy az az arany is. Egy ilyen folyékony metál. Brutális. Tényleg nagyon-nagyon brutális. Itt van ez a lila. Ő egyébként highlighternek is nagyon szuper. Ha nincs lila highlighteretek, el tudom képzelni lila highlighterként, ezt meg zöld highlighterként, és kezdenek elfogyni az ujjaim, de muszáj megmutatnom az összes fényes árnyalatot, mert ez a paletta megérdemli, hogy beszéljek róla, és hogy ennyit beszéljek róla. Hamarosan úgyse lehet már kapni, de még egyelőre szeretném megragadni az alkalmat, hogy ösztönözzelek titeket arra, hogy megvásároljátok, mert ebben nem fogtok csalódni, és úgy gondolom, hogy nem mondom azt, hogy mindenkinek, de azért a legtöbb sminkes fiókba beleillik ez a paletta. És szerintem ez egy nagyon kis gyönyörűség. És itt mutatom az ezüstöt, hogy milyen. Szóval, hogy ezt az aranyat, ezt az ezüstöt nézzétek, brutális, tényleg nagyon-nagyon-nagyon brutális, és szerintem ennyi szvacsolni nem fogok más palettákból. Ennyi. Nem tudok róla többet elmondani. Ha ezzel nem tudok meggyőzni valakit, akinek még nincs meg, hogy rendelje meg, amíg tudja, akkor mással nem fogok tudni próbálkozni, mert ezek a swatchok teljes mértékig magukért beszélnek. És akkor jön még két olyan paletta, ami nem kap elég figyelmet, mindazok ellenére, hogy árértékarányban mekkora dolog ezeknek a létezése. Az egyik, amit még mindig láttam, hogy fel lehet lelni a Notino weboldalán, ez az XX Revolution Extravaganza, és én a dobozába tárolom, de mindjárt kiszedem nektek belőle. És megpróbálkozom a lehetetlennel, hogy beleférjen a paletta a képbe, de szerintem esélytelen, mert ez annyira brutálisan nagy, hogy nem fér bele. Magába a fiókba sem nagyon, de na, így.
Na így látjátok, így belefér. Viszonylag jól megoldottam a dolgot, szóval, hogy ez brutálisan nagy. Ténylegesen nagyon-nagyon nagy. Nem egy utazóbarát paletta, meg a legtöbb fiókban nem passzol, hogyha kicsi a fiókotok, de viszont 10 000 forint körül hozzá lehet jutni ehhez a brutál sok árnyalatot tartalmazó palettához. És hozzátenném, hogy bár az XX Revolution a Revolution márkának az almárkája, jobb a minősége, mint a Revolution termékeknek. És ezt a kijelentésemet most swatchokkal fogom alátámasztani. Kezdeném a kedvencemmel. Az egész palettából ez az ezüst a legdurvább. Hát életem egyik leggyönyörűbb ezüstje, amit kilométeres swatchok árán tudnám nektek bemutatni, csak nincs elég hely a kezemen. Mármint, hogy lenne, csak kell a hely a többi swatchnak, na, inkább így mondom. De hogy az arany sem piskóta, bár határozottan az ezüst mellett kicsit elbújik, mert az aranynak inkább selyemfénye van az ezüstnek, meg ez a brutál metál, az űrből is látod, olyan csillogást biztosít, konkrétan, mintha folyékony fém lenne a kezemen. Hát életem legjobb ezüstje, ezt nem fogom túlmagyarázni, ez tényleg nagyon-nagyon jó benne. És hát vannak benne mind mat, mind fényes árnyalatok. Itt a középső sorba a gyakoribb színeket rakták, ugye itt van nekünk ez a fehér, ilyen tipik highlighter árnyalat, amúgy ez is nagyon gyönyörű, és lehet highlighterként is használni. Szóval, hogy ez az a szín, amit mind a hát a szemzugba, mint szemöldökcsontra, meg ténylegesen az egész arcra föl lehet vinni highlighterként. Van benne egy fekete, nem mondom, hogy életem feketéje, mert nem akarok hazudni, de nem rossz. Ahhoz képest, hogy mennyibe kerül a paletta, hát sokkal-sokkal nagyobb hype-ot kellene keríteni e fölött a termék fölött, mint amekkora van körülött. És az igazság, hogy én Magyarországon nem láttam, hogy nagyon más erről a palettáról csinált volna mondjuk videót. Mert én csináltam, de egyrészt ezek a sminkes videóim nem hoznak akkora elérést, meg nézettséget, mint mondjuk egy ilyen kollekciós videó, vagy mint mondjuk egy haul videó, mert tudjuk nagyon jó, hogy a haul videókat azt valahogy nagyon-nagyon sokan nézik. De hogy most szeretném itt a smink kollekciós videóm alkalmával, ami remélhetőleg sokkal több emberhez eljut, mint az a bizonyos minkes videó, elmondani, hogy amíg kapható ez a paletta, gondolkozzatok el rajta. Főleg akkor, ha mondjuk nem rendelkeztek színes palettával, vagy csak egy-két színes palettátok van, amiben nincs meg mondjuk minden árnyalat, amire egy adott alkalommal kreatívkodásnál szükségetek lehet. És itt is mondanám azt, hogy ha mondjuk nude sminkeket szerettek, de szeretnétek kísérletezgetni, ezt tökéletesen alkalmas rá. Ugyancsak, mint a korábban mutatott Kaleidoscopic Dreams, alacsony árfekvésű, akár bármilyen halandó ember számára beszerezhető lehet, nem kell hozzá több 10 000 forintokat kiadni, ténylegesen ilyen, hát legutoljára szerintem ilyen 12 000 forint körül volt. De ha azt nézzük, hogy mennyi szín van benne, és hogy nem rossz a minősége, sőt, jó, nem mondom, hogy az összes árnyalat ugyanolyan minőségű, azért ne várjatok csodát tőle, mert van benne, ami gyengébb, van benne, ami jobb. Ez az ezüst a legeslegjobb. De akkor most swatcholok nektek egy-két színes, fényes árnyalatot is, hogy prezentáljam, hogy azért azok se rosszak. Csak mondjuk például ennek a zöldnek inkább van selyemfénye, mint ilyen brutál metal. De hogy alapvetően itt a fényes árnyalatok között is van, ami kicsit gyengébb. Ez a kék például nagyon-nagyon tetszik. Ő például egy jobb minőségű, így a színes árnyalatok közül. Úgyhogy igen. Nem mondom, hogy az összes olyan lesz, mint ez, de viszont mondom már értékarányba, javaslom. És ennyit róla, ténylegesen ennyit róla, tovább nem fényezem, de megérdemelte azt, hogy ennyit beszéljek róla. Ez a másik, aminek a csomagolása a személy szerint borzasztóan bántja a szememet, és kivakítja a retinámat, úgyhogy túlzottan a csomagolását nem fogom mutogatni. Ő már olyan szempontból nehezebb dió, hogy speciál így Magyarországról nem láttam, hogy be lehetne szerezni, illetve már nagyon beauty bay-en sem
találkoztam vele. Javítsatok ki a tévedek, de én úgy tudom, hogy őt már nem lehet kapni. Úgyhogy emiatt róla nem fogok olyan sokat beszélni, mint az előző testvéréről. Egyébként nagyon-nagyon szeretem. Sőt, én speciál ennek jobban szeretem a színeit, mint az előzőnek, mert az előző ez egy ilyen tipik szivárvány paletta, ez pedig egy ilyen érdekesebb, kicsit ilyen pasztellesebb szivárvány paletta. És ez az én szívemhez valahogy közelebb áll, de hogy őt akkor nem fogom kiszvacsolni, és nem fájdítom senkinek a szívét, aki esetleg szeretné, de már nem tudja sajnos beszerezni. Minden esetre örülök, hogy a kollekciómban van, és szívesen használom ezt a kis gyönyörűséget. Nos, ennyit erről a fiokról, végigmentünk minden terméken, és az itt fellehelhető dolgok még mind kaphatóak, kivéve ugye a legutolsó, amit mutattam, mert az már megkérdőjelezhető, hogy még kapható-e. Átnyergelhetünk a következőre, innentől kezdve már szerintem nem lesz olyan brutálisan sok swatch. Azokat a palettákat fogom nektek javarészt megmutatni, és azokról fogok részletesebben beszélni, amik még kaphatóak, mert a már nem kapható limitáltabb palettákkal nem szeretném senki szívét fájdítani, úgyhogy azokról kevesebb szó fog majd esni, de azért ténylegesen mindent meg fogok nektek mutogatni. Ebben a fiókban csak is kizárólag a Revolution, illetve a Revolution almárkái találhatóak. Első körben van nekem ez a kicsi XX Revolution-ös 4 penes palettám. Őt, hát nem mondom, hogy olyan nagyon-nagyon szeretek, viszont van benne ez a kék árnyalat, és őt imádom belőle. Meg egyébként ez is nagyon-nagyon jó, ez a két matt az hagy kivetni valót maga után, nem minőségre, hanem, hát hogy is fogalmazzak. Ezt már elmondtam több videómban, hogy azt az árnyalatot kicseréltem volna egy világosabb kékre, és akkor tökéletes lenne az elosztás, hiányolom belőle a világos matt szint ahhoz, hogy egy jó kis szemsminket lehessen vele készíteni. De egyrészt ajándék volt a szüleimtől, nagyon-nagyon szép emlékeim vannak vele kapcsolatban, másrészt meg az a glitteres kék árnyalat az a kollekciómban egyedülállóan jó, úgyhogy emiatt biztosan, hogy őt meg fogom tartani. Másik, ami XX Revolution, az a Matrix Trinity paletta. És hát én nem szeretem a Matrixot, viszont ennek a palettának szeretem a színeit, és a minőségével is viszonylag meg vagyok elégedve. Nem egy világ megváltó formula, de viszont vannak benne szép dolgok, például azt a rózsaszint, azt a zöldet nagyon szeretem, az arany is tök jó, hát meg azokat a színeket. Szóval szeretem ezt a palettát, és meg fogom tartani. Ő már nem kapható, és az előző sem kapható már, úgyhogy emiatt sem swatcholok belőlük, de mindenképpen megmutogatok minden egyes kis darabot. Itt ebbe a kis kupacba vannak a Makeup Obsession-ös kis palettáim. Ők mind 16 árnyalatot tartalmaznak, igen. Ők az ilyen kis kartoncsomagolásos 16 árnyalatot tartalmazó kollekciós darabok, és én őket gyűjtöm. Nem mondom, hogy javaslom, és abban sem vagyok biztos, hogy teljes áron érnek annyit, amennyibe kerülnek. Viszont én valahogy szeretek rájuk nézni. Valahogy tetszik bennük az összeállítás. És például ezt a Dream Vita Vision palettát már szerintem nem lehet kapni. Ebben én most nem vagyok 100%-ig biztos, talán még Notinon fellelhető, de már egy viszonylag kifutott palettáról van szó. Olyan szoszó a minősége. De szeretem az összeállítást, szeretem, ahogy kinéz, úgyhogy maradni fog. És akkor itt a tesó, a Crystal Vapes. Egyébként nagyon-nagyon hasonló csomagolása van, de mégsem ugyanarról a palettáról van szó. Ez egy másik darab, és már tudom, hogy ténylegesen nem kapható. Tök jobban az ezüst, meg ezeknek is, vagy ennek is inkább ilyen pasztelesebb árnyalatai vannak. Őt is szeretem. És összességében elmondható ezekről a palettákról, hogy a minőség árérték arány az
Hát inkább csak gyűjtőknek, nem tudom. Hát, hogyha tetszik az, ahogy kinéz egy ilyen paletta, és nem vártok el tőle ilyen nagyon-nagyon sokat, akkor szerethetitek, de az árnyalatoknál van, ami jobb, van, ami kevésbé jó. Maradjunk annyiban. Ez az After Dark, és ki fogom swatcholni, mert szerintem ő még kapható. Csak lerakom ide nektek, hogy rendesen hozzáférjek az árnyalatokhoz. Az After Horse az egyik kedvencem belőle. Ez egy gyönyörű, ilyen sötét, zöldes, türkizes valami, aminek egyébként van egy ilyen barnás alapja. Kicsit olyas, mint a bogárhátszín. Öt szeretem például belőle. Aztán van itt a Wicked. Ő egy ilyen világosabb türkizes. Másik mellett határozottan kéknek tűnik, na ennek sokkal-sokkal fényesebb, metálosabb árnyalata van. És ez az, amit korábban mondtam, hogy az árnyalatok közötti minőségben azért van különbség. Mert hogy ez a Wicked, ez sokkal-sokkal ilyen metálosabb és erőteljesebb, míg a másik az inkább kicsit ilyen szaténi, kicsit ilyen gyengusz. Legalábbis én a fényes árnyalatoktól ezt a minőséget várom el leggyakrabban. Azért még megmutatom ezt a Voidot is, mert ő is egy kis szépike, narancsos bronz. Nem mondom, hogy élek-halok érte, mármint a színéért, de ennek is jó minősége van, mint ahogy a kéknek is. Úgyhogy igen, hát még szacsoljak egy nude-ot is. Meglepő módon kiszacsolok egy barnát is, csak hogy a barna rajongóknak az igényeit kielégítsem. Ez is egy jó minőségű barna. Igen, határozottan. Szóval nem rossz. Nem rossz, de nem fogja megváltani a világot. Szóval, ha tetszik a színösszeállítás, és ez egy viszonylag nude paletta, mert azért van benne több barna is, de meg fogom tartani, mert azért vannak benne ilyen színesebb, különlegesebb árnyalatok is. Plusz, nem utolsó sorban, imádom a csomagolását, szerintem brutálisan jól néz ki. Maga a felirat, a füst, és imádom, hogy kéz, nem tehetek róla, imádom egyszerűen, ahogy kinéz. És egyébként ezekből a 16-os penes palettákból, még a Makeup Obsession-től szeretnék majd egy-két darabot beszerezni, mert van, ami még piszkálja a fantáziámat, úgyhogy várható majd, hogy belőlük lesz még beszerzésem. Itt a jobb oldali kis sarokban vannak az I Heart Revolution-ös palettáim. Első körben itt a Big Cheese, a nagy sajt. Borzasztóan cuki kisegérrel a hátulján. És ezt a palettát én még nem használtam, és még nem is swatcholtam. Ennek az az egyszerű oka, hogy szeretnék vele videót hozni nektek, és szerintem, ha minden jól megy, akkor még ebbe a hónapba ezt meg is fogom tudni valósítani, mert úgy láttam, hogy ez a paletta még kapható, és nekem az egész koncepció az, hogy ez egy ilyen kis fémcsomagolásos, sajtos tematika, marha különleges, és nekem speciál tetszik a dolog, úgyhogy őt most nem fogom kiszvacsolni, hanem készítek majd róla egy külön kis sminkes videót, és ha érdekel titeket, akkor ott majd csinálok egy-két swatchot róla, meg ott ki fogjuk próbálni, és leteszteljük a benne található árnyalatokat, hogy hogyan működnek élesben. Viszont a másikról, erről már készítettem videót, sőt, nem is akármilyen videót, amikor egy éves lett a csatornám, akkor ez a palettával készítettem egy beszélgetős, sminkelgetős videót, és ugye ez egy birthday cake, vagyis ugye egy szülinapi torta paletta, és pont akkor jelent meg, amikor a csatorna szülinapom volt. És nagyon-nagyon tetszik a színösszeállítása. Azt mondanám, hogy ez a paletta, ez a Natasha Denona pasztel palettának a drogériás dupja. És nem egy rossz dub, szóval én speciál, mondhatni szívesebben ajánlanám őt árérték arányba, mint azt a bizonyos Natasha palettát, mert annak valahogy szerintem nem érik meg az árnyalatai azt a
azt az árat, amiért kínálják. Itt a fényes színek azok kicsit ilyen darabosak. Nem utolsó dolog, hogyha NYX-es glitter ragasztót használunk hozzá. Talán így mindjárt megáll a paletta, plusz láthattok engem, amint itt állok, a ring light mögött és beszélek. Ez egy brutálisan szép árnyalata. Ez mondjuk pont nem darabos. Ez egy nagyon-nagyon jól kelhető kis rózsaszín, és őt például nagyon szeretem a palettából. Aztán van ez a konfekti. Ő egy ilyen türkizes kék, ő is nagyon gyönyörű. És mondjuk összességében el tudom mondani, hogy jók benne az árnyalatok. Van, ami erősebb minőség, van, ami kicsit gyengébb, de ez a sárga is nagyon-nagyon szuper, kicsit ilyen paszteles sárga. Meg úgy alapvetően ilyen paszteles árnyalatok vannak benne. És ugye hát ezt a palettát a születésnapi tortának a színei inspirálták, úgyhogy ezért is vannak benne ilyen paszteles, vidám, szivárványos színek, és én őt nagyon-nagyon szeretem. És szerintem őt én nem fogom soha kiszavazni. Egyrészt azért, mert ténylegesen oda vagyok a színeiért, a minőségével is meg vagyok elégedve, mattokkal is meg vagyok igazából elégedve. Mondjuk ott vannak olyan paszteles árnyalatok, amik fehér bázis nélkül azért már egy kicsit inger szegények a bőröm, de hogyha van fehér bázisotok, akkor teljesen jól működik minden benne, szóval én őt javaslom. Határozottan. Főleg, hogyha szeretitek ezeket a fajta árnyalatokat, vagy mondjuk esetleg nagyon-nagyon vágytok a Natasha Denona pasztelre, de mondjuk anyagilag nem tudjátok megengedni, hogy megvásároljátok, javaslom őt szerezzétek be. Úgy tudom, hogy ő még kapható. Közvetlenül alatta a Sima Revolution márkának a sora van, úgyhogy ők mind ilyen Sima Revolution paletták. Egy viszonylag régi darab, az Integrity Wide Animal. Őt még anno Regine-nek a paletta kollekciós videójában láttam, és ott szerettem bele az árnyalataiba, és egyébként meglepően jó a minősége. Bár itt is vannak erőteljesebb és gyengébb árnyalatok. Ő már nem igazán kapható. Egy-két helyen még felfellelhető, de már egy régi darabról van szó, úgyhogy nagyon nem fogom szorcsolgatni. És ami a teljes igazság, hogy összességében, amikor ránézek erre a palettára, valahogy nem jön az inspiráció. És félreértés ne essék, meg vagyok elégedve vele, de hát nem tudom, hogy vagytok vele, de hogyha én ránézek egy palettára, akkor általában több ötletem is támad azzal kapcsolatban, hogy milyen sminket készítsek vele, és nekem valahogy nem harmonizálnak annyira az árnyalatok benne, hogy szívesen megtartsam. Mert például kevés mat van benne, a legtöbb az fényes, amihez kellene egy kiegészítő mat paletta, mondjuk, hogy jól lehessen használni. De én szeretem, hogyha egy palettában a mattok és a fényesek aránya az megfelelően van elosztva, és itt ez nem jó. Szóval nehezen, de végül arra a döntésre jutottam, hogy tőle meg fogok válni. És azért is nagyon nehéz, mert amúgy nagyon-nagyon szeretem a zebra mintát, és ennek zebra mintás a csomagolása. De keresek neki egy olyan gazdit, aki sokkal inkább ki fogja tudni használni, és akit nem zavar az, hogy a matt fényes arány az nem tökéletes benne, és nem csak egy palettából szeret mondjuk sminkelni, hanem több palettát össze tud vegyíteni. Úgyhogy ő is felkerül majd az eladós Instámra, és ha esetleg szimpatikusnak találjátok, akkor le tudtok rá csapni. Illetve hát egy ember tud lecsapni rá, mert egy darabon van belőle, de remélem, hogy egy olyan gazdihoz fog kerülni, aki sokkal inkább kihasználja és jobban fogja szeretni, mint amennyire én szeretni tudom őt.
Most következzenek a Revolution fém csomagolásos palettáim. Első körben van itt nekem egy ilyen kanabiszos. Ez a Chilled, ő volt a legelső, amilyen kanabisz mintákat tartalmazott. Ő egy, hát egy viszonylag régi paletta. És amúgy érintetlen, mert hát szeretnék vele videót hozni. De nem vagyok biztos benne, hogy fogok is. Mert azért át kell gondolnom azt, hogy viszonylag olyan palettákról készítsek videót, amik vagy ténylegesen újabbak, vagy még nem nagyon készített róla senki Magyarországon videót, és ez egy olyan paletta, ami már régebbi, és nagyon sokan készítettek vele videót. Úgyhogy szerintem én már nem fogok. Viszont most bele fogok kicsit szvacsolgatni. Van itt benne több préselt glitter. NYX glitter ragasztó ajánlott hozzá mindenképpen. Alapvetően nekem megvolt ez a paletta régebben, de végül is akkor megváltam tőle, de megbántam, és most újra megvásároltam. Van benne több barna árnyalat, amivel annyira nem tudok mit kezdeni. Viszont vannak benne ezek a kis zöldes, aranyos dolgok, amik tök jól mutatnak együtt, és amik szerintem egészen jók. Úgyhogy emiatt végül is újra vásároltam, és szerintem azért fogok majd vele magamnak így hétköznapokra jó kis zöldes, türkizes sminkeket készíteni, úgyhogy őt meg fogom tartani. Aztán ő a viszonylag leges, legújabb ilyen fémcsomagolásos paletta. Ez a Forever Flawless Hype, és neki is ilyen kis kanabisz levelek vannak az elején. De én annyira ezt a kanabiszos tematikát nem élem, de maga a benne található színösszeállítás az nekem személy szerint nagyon-nagyon tetszik. Több benne a matt, mint mondjuk a fényes. Egy kicsit jobban örülnék neki, hogyha mondjuk egy-két fényessel többet tartalmazna. Ennek ellenére őt is meg fogom tartani, és itt a fényes árnyalatokból szvacsolok. Van benne egy ilyen világosabb lila, és egyébként ezek tök jó minőségűek, ezek a fényesek, szóval ezek kellőképpen metálosak. Én ezeket a fajtákat preferálom inkább, mint a szaténosabb fényeseket. Ez az arany is marha jól működik. Mondjuk ez kicsit ilyen darabos, ilyen fóliapigmentes, de egyébként ez is marha szép szerintem. Aztán van itt ez a Party nevezetű. Hát ez egy ilyen hot pink, vagy nem is tudom, mi akar ez lenni, de hogy ez egy ilyen nagyon-nagyon durva pink. És egyáltalán nem gondolom úgy, hogy ez az én árnyalatom lenne, de van az a hangulat, amikor kedvem támad hozzá. És szerintem nagyon-nagyon különleges, és nem sok palettában van egy ennyire erőteljesen neonos rózsaszín. Úgyhogy örülök neki. Annyi, hogy annyira nem fényes, mint mondjuk a másik kettő, ez kicsit inkább szaténosabb, de az tényes, hogy nagyon különleges színe van. És akkor van benne ez a Rév, ami hát talán a legszebb árnyalat az összes közül. Ez egy ilyen, hát mi vagy te? Ő is kicsit ilyen szaténos, nem az a nagyon metálos szín, viszont nagyon-nagyon szép ez a kék. És ezzel a rózsaszínnel is viszonylag jól néz ki egymás mellett. És megemlíteném, hogy azt a ezüst színű préselt glittert azt szeretem belőle nagyon, és egyébként szemhétusnak szoktam használni, hogy glitterragasztót felviszek a szemhéjamra ilyen tus formában, és akkor felütögetem vele. Én arra nagyon-nagyon szeretem. Úgyhogy ez a paletta is maradni fog, mert szeretem a színösszeállítását. Viszont az utolsó, ez a Birds of Paradise. És ennek nem szeretem a színösszeállítását. Egy tök jó kis szivárvány palettáról van szó, amivel alapvetően nem lenne semmi problémám. Árérték arányban meg vagyok elégedve a penek, illetve a színek minőségével, de nem szeretem azt a matt fényes arányt, ami benne van. És az az érdekes, hogy összehasonlítottam, és a másik palettában is pont ennyi glitter és pont ennyi fényes árnyalat van. Viszont valahogy annak sokkal-sokkal jobban tetszik a színösszeállítása, mint ennek.
Úgyhogy végsősoron arra a döntésre jutottam. Mindazok ellenére, hogy amúgy ezt a hármat nagyon-nagyon szeretem benne, és ki is fogom nektek szvacsolni, mert ezt érdemes megnéznetek. Ilyen brutál krémes, fémes metálos árnyatokról van szó. Szóval, hogy ő a Hot Tropic. Ez brutál, ilyen vizes hatású, fémes dologról van szó. Itt az Exotic, ő is ilyen, olyas, mint a Colourpop Super Shock Shadow. Amiatt kicsit ilyen krémesebb. És lehet, hogy most a sokadjára letörölt kezemre nem fogom tudni olyan jól kiszvacsolni, de egyébként a valóságban ez is marha jól néz ki. És akkor itt van még ez a Fiesta, ami egy ilyen krémes aranyszín. És ő is marha jó. Szóval igen, mindazok ellenére, hogy azt a hármat tökre szeretem, az a két préselt glitter is marha jó. Ahogy ránézek, annyira nem inspirál meg, mint az előzőleg mutatott darabok. Úgyhogy keresek neki egy olyan gazdát, aki sokkal jobban és nagyobb lelkesedéssel fog hozzányúlni és sminket készíteni vele, mint amennyire én ki tudnám őt használni. És hát ez utolsó a Revolution-ös paletta, a Colourbook-nak a zöldes-kék árnyalatait tartalmazó kis paletta. Rajta már régóta gondolkozom, hogy mi legyen a sorsa. És sőt, a kartoncsomagolásába tartom, amiben van ilyen bubis védő is, mert sokkal jobban tetszik a kartoncsomagolásra, mint ez a műanyag. Maga a koncepció, amit ő képvisel, az szerintem egy tök jó ötlet. Ugye ez egy kétoldalú paletta, aminek az egyik oldalán fényes árnyalatok vannak, középen egy műanyag elválasztóval, és akkor a másik oldalán pedig a fényes árnyalatoknak a matt megfelelői helyezkednek el. Nagyon jó ötletnek tartom, és látom a fantáziát benne. Viszont több sebből vérzik a történet. Elmondom, hogy mi a problémám vele. Az árnyalatok közötti szín eltérések sok esetben nagyon minimálisak. Itt például ez a három sötét türkiz kiszvacsolva, illetve hát kikenve. Pontosan ugyanúgy néz ki, és nagyon minimális a különbség, az ember szemhéján szinte észre se lehet venni. És ez igaz, erre a két zöldre, hát arra a kettőre is, hát mondjuk ott nagyjából ez egy kicsit másmilyen színű, de ez tök ugyanolyan ez a kettő is nagyon hasonlít, az a kettő is nagyon hasonlít. És engem speciál, ez idegesít, mert meg tudták volna úgy is csinálni, hogy tényleg négy különböző árnyalatot raknak egy sorba. Négy hasonló, de mégis színben különböző, mert mondjuk sötét, annál világosabb, és nem így csinálták meg, és ez bosszant. Például itt a legfelső sor viszonylag jó, nem mondom, hogy teljesen, de ez viszonylag jó. Ami úgy nagyjából elmegy, az ott a második, mert ott tényleg van egy világos, és akkor így megy át sötétbe. És nagyjából így meg lehetett volna az összeset csinálni, de hát nem így csinálták. A legtöbbször, amikor ezzel sminkeltem, akkor ezt a három árnyalatot használtam a matból, és hát még a zöldből is párat. De úgy gondolom, hogy nincs elég világos benne. Ez a két igazán világos van, egy nagyon világos kék, meg egy nagyon világos zöld, és én például itt több világosabb árnyalatot elviseltem volna. Egyébként nekem ez a kettő volt belőle a nagy-nagy kedvencem. És a másik oldalon is, a fényes oldalon is nagyon-nagyon hasonló a történet, viszont itt szvacsokkal alá is fogom tudni támasztani az érveléseimet. Első körben mutatnám a kedvencemet, őt használtam a legtöbbször, és ez egy nagyon-nagyon különleges, ez a Very Peri, ami 2022-nek az évszíne volt, ez az a liláskék, amiről nem tudod megállapítani, hogy pontosan lila-e, avagy kék. Na hát ő nekem a kedvencem belőle, de emiatt az egy árnyalat miatt nem fogom megtartani. Szóval most ezt így elsütöttem, hogy ki fogom szelektálni. De azért előtte mutatok pár swatchot annak érvelésére, hogy miért döntöttem végső soron így. Egyébként minőségre nem rossz. Legalábbis a fényes árnyalatok azok erősebbek benne, mint a mattok.
De itt a fényes árnyalatoknál sem az a nagyon durván, erőteljes, űrből is látható fényességről van szó, amit én leginkább preferálok, hanem ilyen kicsit ilyen szaténosabbak. De nem csúnyák, szóval nem tudom annyira nagyon leírni őket, mert alapvetően tetszenek. Csak itt mondjuk, itt van két árnyalat egymás mellett. És akkor most mondjátok el, hogy szerintetek ez a két árnyalat, hogyha felvisszük egymás mellé a szemhéjunkra, ki fogja észrevenni, hogy ez két különböző árnyalat. Mert még itt szvacson csak-csak, de szemhéjon full ugyanolyannak tűnik. És ez nem az egyetlen példa itt a zöldeknél is, azért konkrétan ez a sor, hát majdnem ugyanolyan. Majdnem ugyanolyan négy zöld árnyalat van benne, talán ez az egy, ami tényleg világosabb, de a többi az pont ugyanúgy néz ki szinte. Meg itt is, úgyhogy végül arra a döntésre jutottam, hogy őtől meg fogok válni. Sem más sem, szerintem a több ilyen kolorbukos dolog annyira nem jó. Ebből az ötletből sokkal jobbat és sokkal többet ki lehetett volna hozni. Mert alapvetően egy jó ötletnek tartom, csak eltolták az egész kivitelezést. És hát ezzel végeztünk is volna a revolutionos fiókkal, úgyhogy áttérhetünk a következőre. Itt a harmadik legfelső fiókomban Colourpop-os bézs kozmetikes, illetve NYX-es és She Glam-es paletták vannak. És amit ti nem láttok, de itt van a fiókban, azok a Colourpop-os 90-es palettáim, és velük fogunk kezdeni. Kicsit belehozom a képbe. Hát nem tudom, hogy nagyon végig szvacsoljam az összeset, avagy sem, mert több kollekciós videómban szvacsolgattam már őket, és hát végsősorban egész sok van belőlük, de azért végigmegyünk az összesen, és ha nem is mindegyiket, de azért fogunk egy-két dolgot szvacsolgatni. Itt a The Child paletta, a Mandalorian Star Wars-os kis bébiodás cukiság, nagyon-nagyon aranyos ez a bébioda rajta. Meg amúgy is imádom bébiodát és a Star Wars-t is, úgyhogy ez a paletta sosem fog kikerülni a kollekciómból. Alapvetően zöld árnyalatokat tartalmaz. Némi barnával és aranyjal megspékelve, szerintem innen ő a legszebb, az ilyen piszkos, szürkés, ezüstös, zöldes árnyalat, plusz ezt a kettőt nagyon-nagyon szeretem belőle. Ez egy ilyen préselt, pigmentes, olivazöldes dolog, és még őt mindenképpen megmutatom, mert ő meg egy ilyen szuper sok shadows formulaszerűség akar lenni. Róluk lenne szó. Szeretem ezt a palettát. A barna árnyalatok miatt mondjuk nem tudom teljes mértékig minden színét kihasználni, de tőle soha nem fogok megválni. Már csak azért sem, mert bébiodás, meg hát ezek miatt az árnyalatok miatt sem. Az Aura and Out és az Aina Trains, ezek ilyen pasztel kollekciós darabok voltak, és velek egy időben megjelent még egy, nem tudom már, hogy hívják, ő egy rózsaszínes, korallos pasztelárnyalatokat tartalmazó paletta volt, amit én megvettem megjelenéskor, mind a hármat megvásároltam, de végül ezt a kettőt tartottam meg, mert annak annyira nem tetszettek az árnyalatai, hogy megtartsam. Itt az Aura and Out-nál ilyen zöldes, kékes árnyalatok vannak, ez a kettő a kedvencem, ez a zöldes szerintem brutál, ilyen lime zöld, meg hát azért ez a sor se piskóta, de szerintem ő lesz az egyetlen, amit megszvacsolok, mert nekem ő a kedvencem az egészből. Plusz azért ő már egy viszonylag régebbi paletta, és abban sem vagyok 100%-ig biztos, hogy még be lehet szerezni, de azért ezt az árnyalatot megszvacsoltam nektek. És akkor az Aina Trainsből pedig, hát ő egy rózsaszínes,
kékes, lilás összeállítás. Személy szerint erre sokkal jobban szeretek ránézni, mint a másikra. Nekem valahogy ez harmonizál az egész egymással, és innen én ezt a lilát szeretem. Ez marha különleges, és ő nem igazán van a többi palettámba. Persze azért a többi árnyalat sapiskóta, meg egyébként azt a matlilát is szeretem, de azt nem tudom nektek kiszvacsolni. Minden esetre ez a hideg, szürkés lila, ez a favoritom. És hát most jöhetnek az eredeti ilyen monokrom 90-es kollekciós darabok. Többek között itt az AHA Honey, ő egy ilyen full sárga paletta, némi barnással ott az alján. A Palooza nevezetű préselt glitter az egyik kedvenc sárga glitterem, és ő benne azért elég nagy mélyedés van, mert sokszor használtam. Úgy átlagban, amikor ezzel a palettával sminkeltem, az a Palooza valahogy mindig felkerült a szemhéjamra. Plusz a másik kedvencem, ami nem glitter, ez a Sandbust, ami egy ilyen duokróm, hát sárgás, hát némi kék és zöld is van benne. Őt még nagyon-nagyon szeretem a palettából. Hát az igazság, hogy ez egy tök jó citromsárga, de hogy azokat a kicsit ilyen mustárosabb árnyalatokat annyira nem. Még azt szeretem belőle. A barnát azt úgy egyáltalán nem szoktam használni. Mindezek ellenére ő számomra egy alapdarab, egy alap colourpopos darab, és tudti, hogy tőle sem fogok sosem megválni. Full monokróm narancs paletta fronton, az Orange You Glad lenne itt a kollekcióban. Annyira nem vagyok narancs és sárga szín rajongó, ezt a palettát tökre szeretem. Az a préselt glitter brutál benne, madból a Mimosa Mami, ami egy ilyen neon narancs, illetve ez a Sun Kissed is nagyon-nagyon szuper. Hát, ez a két fényes, most azon gondolkozok, melyiket szeretem jobban, de ez a Tangerine Dreams, nekem ez itt a kedvenc fényesem a palettával, úgyhogy őt fogom nektek kiszvacsolni. Ez egy igazi kis mandarin árnyalat, ahogy a neve is mondja. Szeretem, biztos, hogy maradni fog. A Just My Luck lenne a zöld monokrom csoda paletta. Némi selejtességet kifogván, de a színei azok tökéletes állapotban vannak, és így is érkeztek hozzám. Nagyon szeretem belőle ezeket az ilyen hidegebb békazöld árnyalatokat, és a kedvencem ebből a palettából ez a Big Banks, ami hát egy marhaszép zöld. És átlagban, hogyha ezzel a palettával sminkelek, akkor ezeket a zöldeket szoktam használni. Hát az ilyen Colourpop 90-es monokrom palettáim közül a full favorit a Blue Moon. Nem tudom megmagyarázni miért, de ő hatalmas szerelmem. Élek halok az árnyalataiért. És van benne egy ilyen lilás kék. Ami első körben azt mondanám, hogy annyira nem passzol a palettába, de mégis valahogy beleillik. És egyáltalán nem zavarja a szemem, ami furcsa, mert az kicsit így kilóg, de imádom ezt az összeállítást. Szerintem ezzel a Colourpop marha egyedi kompozíciót alkotott meg, és nekem minden a kedvencem ez a Tight Poll, ami egy gyönyörűséges, kék, fémes, fényes árnyalat. És most már szerintem csinálok helyet a kezemen, és mielőtt a következő palettára rátérnénk, egy kis takarítás következik. Nos, amik itt maradtak, azok már nem az Origi kollekciós darabok. Van nekünk itt négy olyan darab, ami pasztel paletta. Első körben itt a Mint UB, ami egy gyönyörűséges mentol árnyokatra, ami egy gyönyörűséges mentol árnyalatokat tartalmazó kis csoda. Erre legalábbis más nem tudok mondani. Amióta megjelent, imádok ránézni. Mindig elővesztem, és jó kedvem lesz. És
És nyáron a nagy melegbe tök jó elővenni. Ő a kedvencem, ez a Mintea, ami egy gyönyörűséges mentol, fényes, fémes szín. Imádom, imádom ezt a palettát. Nagyon-nagyon szeretek vele sminkelni. A másik nagy kedvenc az a Lilák Jorlat. Ő egy lila paletta, viszont egy ilyen hidegebb lila paletta, amiben azért vannak ilyen pasztelles árnyalatok is, de alapvetően nekem ebből ez a középső fluff a kedvencem, és ebben van a legnagyobb mélyedés is, mert őt általában szoktam azért használgatni, hogyha ezzel a palettával sminkelek. Őnek is szerintem az a tökéletes hideg lila árnyalata van, ami se nem rózsaszínes, se nem kékes, ez a tökéletes lila. Lila, legalábbis én így gondolom, és hát ő is egy gyönyörűséges darabja a kollekciómnak. A Baby Got Peach, ez úgy nagyjából a mentol és a lila palettával egy időben jelent meg, és ő is ilyen világosan baraszkos árnyalatokat tartalmaz. Hát innen metálos szinten ő a favorit, ez egy csodálatos metál barack. Azt muszáj megjegyeznem, hogy ez a Hungry Ghost glitter nagyon-nagyon jó, illetve matból pedig ezt a középső szín szeretem a legjobban. És nem vagyok nagy barack rajongó, de ez a paletta szerintem csodálatos. És ez az árnyalat, amúgy meg duokrom is, ahogy forgatom, lehet látni, hogy ott átmegy rózsaszínből ilyen aranyba. Nagyon-nagyon szeretem. És akkor ő pedig az Uncold Blue. Ő ugyancsak kék paletta, mint a Blue Moon. Azzal a különbséggel, hogy ő inkább ilyen hidegebb, pasztelesebb vonalon mozog. És nagyon szeretem ennek is az árnyalatait. Tényes, hogy a Blue Moon az inkább, ami közelebb áll a szívemhez, viszont matt szinten ő nagyon gyönyörűséges, fényes szinten pedig ő. És ő valahol a glitter és a metal szín között van félúton, és sosem tudtam eldönteni, amikor ezt használtam, hogy ez most mi akar lenni pontosan, hogy glittere avagy sem, de gyönyörűséges ez az árnyalat. És kicsit ilyen darabos, úgyhogy ehhez azért glitter ragasztó javasolt, de imádom. Nagyon-nagyon-nagyon szeretem. Nos, az utolsó Colourpop-os 90-es paletta, bár monokrom, egy kicsit kakukktojás, mert ez a High Tide névre keresztelt, kis türkiz összeállítás, kartoncsomagolásban van, míg a többi a bébiodáson kívül, ugye műanyag csomagolás kapott. Nagyon szeretem a színeit, azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon én vagyok. Ez a paletta, és ez a középső a kedvencem, ez egy gyönyörűséges, türkiz, kékes-zöld árnyalat. Elég sok ilyen türkizes paletta van a kollekciómban, mert hogy az egyik kedvenc színem, de hogy ő is egy csodálatos színösszeállítás. És hát türkiz rajongók számára nagyon ajánlott darab. Nos, van nekem egy ilyen Amour, hát ez ötpen. Ilyen a Natasha Denona mini paletta kopi akar lenni maga a csomagolás összeállítás, és hát ebben ilyen kocka alakú kis penek vannak benne. Hát, bevallom őszintén, hogy azért nehéz kérdés, mert Rebecca barátnőmtől kaptam, és emiatt szép emlék, viszont nem az én színeim, és nem szeretem ezt az összeállítást magamon. Készítettem vele egy sminket, így videóra is vettem, meg utána még próbálkoztam vele videón kívül is, hétköznapi sminkek készítésével. Nagyon jó benne az a glitter ott középen, ez a Wu árnyalat is egészen szuper, viszont hát bocsáss meg, Rebecca, de szeretnék neki olyan gazdát találni inkább, aki sokkal jobban ki tudja használni, mert ő nem nőtt annyira a szívemhez, hogy azt mondjam, hogy maradjon, úgyhogy ő menni fog. És hát még két Colourpop palettám van,
Itt van ez a gyönyörűséges Star Wars-os. Star Wars rajongóként ez a paletta, ez hatalmas dolog. Limitált volt, már nem lehet kapni, nagyon gyorsan elfogyott. A régi Star Wars-os kis filmes borító van a paletta belsejében, illetve a kartoncsomagoláson is. Egyébként róla készítettem videót, amikor még lehetett kapni. Van benne több barna árnyalat is, amik nem igazán az én színeim, viszont vannak benne szép kékek, meg ez is nagyon-nagyon különleges, meg ez is, ezek ilyen trutyisak. Nem fogom szvacsolni, már nem kapható, sosem fogok tőle megválni, nagyon különleges darabról van szó, és igazából tovább már nem is mutogatom, mert akik lemaradtak róla, azoknak nem szeretném fájdítani a szívét. És akkor az utolsó kis kolorpopos palettánk, ez a nagy Fade Into Hú, ami egy szivárvány paletta, és ami hát ilyen gyönyörű árnyalatokat tartalmaz. Alapvetően vannak benne jobb és rosszabb minőségű penek, plusz vannak benne préselt glitterek is, amiket amúgy tök szeretek. Van benne ez a Hot Copic, ő nekem a kedvencem, ilyen duokromos kékes árnyalat, plusz őt is nagyon-nagyon szeretem, ezt a lilát, ezt a zöldet is szeretem belőle, aztán még őt is nagyon-nagyon-nagyon szeretem. Így fémes, mármint hogy ilyen metálos szinten ők a kedvenceim, úgyhogy őket most ki fogom nektek szvacsolni. Erről a palettáról, hát külön videót nem tudom, hogy fogok-e hozni, mert azért ebből több sminket ki lehetne hozni. Egészségedre, Liácska, tüsztentett a kutyus itt mellettem. Úgyhogy róla igazából ennyit. Meg vagyok vele elégedve. Nem mondom, hogy életem legjobb szivárvány palettája, mert annyira nem mozgat meg a minősége, mint amennyire amúgy sokan el vannak tőle ájulva. Ennek ellenére én meg fogom tartani, és azért szoktam néha használgatni, szóval nem egy rossz palettáról van szó, de annyira nem is olyan hű, de jó. Ennyit a Colourpopról, következzenek a BH kozmetikes darabjaim, kezdve a zodiákus palettával. Ő volt az első zodiák paletta, azóta már két másik is megjelent, nekem szerintem ő lesz az egyetlen zodiák palettám, viszont őt mindenképpen meg fogom tartani. Kicsit megviselt állapotban van, a középső árnyalat az törve érkezett hozzám, úgyhogy ezt be kellett préselnem. Szerintem ő még egy kapható paletta. Elnézést a kutyusom körmének kopogásáért. Tudom, kicsit idegesítő, de nem tudom lekötni a kutyust egy helyre, úgyhogy ha mozogni szeretne, akkor mozogni is fog. Szóval ebben a külső részen ilyen békid égetett formái penek vannak, és a belső is ilyesmi volt, szóval hogy az is ilyen égetett volt, csak mondom, ezt be kellett préselnem. Plusz vannak benne matt árnyalatok is. Szeretem ezt a hideg, ilyen kicsit szürkésebb érzést, amit ez a paletta képvisel. Hát, most, hogy így elgondolkozom, nem vagyok benne biztos, hogy lehet még kapni. Úgyhogy nagyon nem fogom szlacsolgatni nektek. Higgyétek el, hogy amúgy nem rossz, hogyha esetleg használtan be tudjátok szerezni, akkor én javaslom. És hát, ezek a BH paletták, amik itt vannak még nekem, őket se fogom nagyon-nagyon szvacsolgatni, csak fel-felvillantom, mert már őket is csak használtan tudjátok esetleg beszerezni. Ő a Supernova tele ilyen fémes égetett békit formulával, a szürkésebb, ilyen piszkosabb vonalból. Az Aurora Lights-ba már inkább ilyen vidámabb árnyalatok vannak. Egyébként őt egy fokkal amúgy jobban kedvelem. A Galaxy Chic az, hát ő néz ki a legizgibben, de amúgy van több, ami nagyon-nagyon hasonlít egymásra, úgyhogy amiatt annyira nem jó, viszont mindenképpen meg fogom tartani, és egy különlegesebb darabja a kollekciómnak, főleg, hogy már nem lehet
hozzájutni, úgyhogy én nagy batchben őrzöm ezt a palettát, és akkor még van nekem egy ilyen Stellar Collection, ami meg hát ilyen érdekes alakzatban tartalmazza a peneket, van benne kisebb, nagyobb is egyaránt, és az összes ilyen nagyobb bézs palettának amúgy hasonló formulája van, és őket nagyon-nagyon szeretem, de túlzottan nem ajánlgatom, mert már tényleg csak használtan lehet hozzájuk jutni. Eljutottunk a Siglem márkához, ahol három paletta van a kollekciómban. Van ez a Pride-os kis szivárvány palettám, amiben mattok fényesek egyaránt vannak. Még talán kapható, de nem fogom swatcholni, mert szerintem ő már lehetséges, hogy addigra, mire ez a videó kikerül, nem lesz fent, úgyhogy csak így felvillantom. Ő a Shangri-La Zen Out paletta, és vele kapcsolatban kétes érzések gyötörnek, mármint, hogy gyötörnek, mindjárt vitt értelemben, mert hogy van benne tök jó, ez a Total Jaded például a kedvencem belőle, mert ez egy nagyon jó kis olajzöld árnyalat, és ez tök jó metálos is, meg fényes is, ezzel teljes mértékig meg vagyok elégedve, meg egyébként ez a Paradise Found, amilyen ilyen kékes, kicsit ilyen türkizes behajlású, ez sem rossz. Mondjuk ez már egy fokkal kevésbé fényesebb, mint az előző. Viszont van benne még egy fényes árnyalat, ez a tibeter, szóval, hogy ő már nem olyan fényes, ő már inkább szatén. És a többi árnyalat a palettában az matt, jobban örültem volna, hogyha egy-két színnál mondjuk több benne a fényes, de viszont szeretem annyira az árnyalatait, hogy megtartsam, és maradni fog. És hát az utolsó, ez a Fetter Effect, a pillangós paletta. Egyébként mindegyik Siglemes palettáról hoztam már videót a csatornára, és hát itt egy kicsikét potyogósak az árnyalatok, viszont glitter ragasztóval azért lehet ebből csodás dolgokat kihozni, meg hát vannak benne szépségek. Nem mondom, hogy életem formulája, de alapvetően nem drága paletta. Szóval amennyiért hozzá lehet jutni, szerintem annyit ér. És még ez az ujjam szabad úgy, hogy mit swatcholja? Swatcholjuk ezt a lilát, mit szóltok. Lehet amúgy is viszonylag nehéz formulázni, bár amúgy ez egy egész jó lila. Még van egy kis hely. Ez egy egész jó kis selyemfényű lila. Nem olyan metálos, mint ez, határozottan ez a legjobb szín a palettában. De egyébként szeretek ránézni. Nekem olyan túlzottan nagy problémáim sminkelés folyamán nem voltak annyi, hogy persze potyogós színek, de én először ugye szemsminket készítek, utána az arcomat sminkelem, úgyhogy le tudom takarítani, miatt elkezdem az alapozást, úgyhogy ezáltal én meg fogom őt tartani, mert azért én szeretem ezt a palettát. És hát ennek a fióknak az utolsó lakója a NYX professzoros La Casa de Papel, azaz angolul Money Heist paletta. Nagyon szeretem a sorozatot, ugye ez egy Netflixes sorozat, magyarul a Nagy Pénzrablás néven fut. Limitált paletta volt, nem swatcholom, nem mutogatom nagyon, mert már maximum használtan tudjátok beszerezni, de a színek annyira nem én vagyok, a minősége annyira nagyon nem jó, de szeretem annyira a sorozatot, hogy már csak azért is, mert ez egy ilyen különleges darab, meg fogom tartani, úgyhogy ő maradni fog, és hát ezzel a fiókkal végeztünk is. És az az igazság, hogy szerintem ezt a videót itt be fogom fejezni, és már csak a következő videóban fogom megmutatni a többi palettát, mert nagyjából, ahogy számolgattam a perceket, vagyunk már olyan szinten, hogy majd egy következő videóba folytassam. Úgyhogy most el is köszönnék, nagyon szépen köszönöm, hogyha eddig velem tartottatok. Ha esetleg én szimpatikus vagyok számotokra, és még netalántán nem lennétek, megköszönném, ha feliratkoznátok a csatornámra, illetve örülnék, hogyha lájkolnátok a videót.
Találkozunk a következőbe, amiben folytatjuk ugye a palettáknak az átnézését. Addig is legyen nagyon szép napotok, reggeltek, délelőttök, deltek, délutánatok, estétek, éjjeletek. Én Letta voltam, sziasztok!